No, hát sziasztok! Szeretném folytatni a múltkori kis tutorial videómat. Aki ezt esetleg nem látta, az nyugodtan nézze meg. Sajnos ott a hang nem a legjobb minőségű lett, itt már törekedtem arra, hogy a kedves whitefülű nézők is jól járjanak, és hogy minden érthető legyen, illetve ne legyen az irritáló zörgés a háttérben, amit hát remélhetőleg sikerült megfelelő módon kiküszöbölni. Aki esetleg azt nem csinálta végig, vagy nem akart vele foglalkozni, az a videó alatt lévő leírásban megtalálja a linket, onnan le lehet tölteni ezt a kis fájlt. Kétféle formátumban is, az egyik a maja binári formátuma, ami ugye alapformátum, ezt csak 2014-es majában tudjátok megnyitni, illetve OBJ formátumban is megtaláljátok, amit importálni tudtok majd. File menü importtal lehet behúzni, és akkor csak a modellt fogjátok megkapni, semmi mást. Tehát, ha sikeresen importáltátok a fájlt, akkor ez a képernyő fogad titeket, ezt fogjátok látni. Az előző videóban lehet, hogy nem látszott, vagy nem volt érthető, hogy hogyan váltunk különböző nézetmódok között. Itt fönt most már látszik az egérkurzor mutatom, fönt van a wireframe mód, ez az, amit most látunk. Hogyha szeretnénk látni az anyagokat is, akkor a Smooth Shade All opciót fogjuk választani, ez egyébként az 5-ös gyors gomb. Az előző a 4-es volt, az 5-ös, a 6-ossal pedig a textúrákat is be lehet kapcsolni, amennyiben vannak. Hát most jelenleg, ha megnyomom a 6-os, semmi nem történik, mert itt nincsenek textúrák. Úgyhogy maradjunk az 5-ös módnál egyelőre. Azt mindjárt kiszúrhatták a szemfülesebbek, hogy ez bizony nem egészen úgy néz ki, mint ahogy itt hagytuk, hiszen ez most egyetlen egy objektum. Nekünk viszont több külön objektum kellene. Ez az OBJ import-export túra miatt van így, hogy ezt orvosolni tudjuk, hogyha kijelöljük az objektumot, és a mesh menü separate parancsára kattintunk. Ezzel vissza is nyertük azt a formát, ahogyan az előbb ott hagytuk, illetve ahogy elkészítettétek. Én ebből a fájlból fogok dolgozni, így azt feltételezem, hogy ti is ebből dolgoztok, úgyhogy ha valami esetleg nem így van, akkor azt én most nem tudom nektek orvosolni, úgyhogy javaslom, hogy csináljátok ebből a fájlból ti is. Ha szétválasztottuk az objektumokat, akkor a felesleget azt én most kitörlöm, most már ugye nem kell referencia ide a háttérbe, és nem kell ez a kis talaj sem, amit én az előző videóban beraktam, ezt kitöröljük. Hogyha ezzel megvagyunk, akkor érdemes menteni, hogy a Maya saját formátumában mindjárt el is tudjuk tárolni a munkánkat. Ennek adunk egy szép nevet, bármilyet, ami tetszik, és egyszerűen elmentjük. Ha ezzel is megvagyunk, akkor ezt érdemes sűrűn ismételgetni munka közben is. Most már ugye ebbe a fájlba fogunk dolgozni, tehát erre fogja rámenteni a mentést, a Ctrl+S gyors gombbal tudjátok megtenni, vagy pedig a kis lemezikonra kattintva, vagy a file menü Save Skin parancsával. Ez mind a három egyenértékű, én a Ctrl+S-t fogom nyomogatni közben, úgyhogy azon nem kell meglepődni, hogy én itt mentegetek. Tehát a mai tutoriál anyaga a textúrák elkészítése lesz, valamint az anyag tulajdonságok, azaz a shaderek beállítása. Ahhoz, hogy textúrázni tudjunk, ismernünk kell annak a metódusát, illetve meg kell ismerkednünk az UV-kkal, az UV-zással is. Hát háromdimenziós térben feltextúrázni valamit, azt Majában elég macerás, megoldható lenne, de én a tradicionális módszert fogom nektek megmutatni. Egyébként ez követendő lesz minden bonyolultabb modellen is. Tehát maga a munkafolyamat ugyanez, a végeredmény persze nem. A kis minionunknak a teste valójában ugye egy háromdimenziós test. Hogyha azt szeretnénk megnézni, hogy ez a háromdimenziós test hogy néz ki kiterítve, úgy mint egy terítő, akkor egyszerűen jelöljük ki, és a Windows UV Texture Editor menüben meg is találhatjuk ezt. Hát jelenleg így néz ki. Itt minden egyes kis lapka, illetve pont, az egy háromdimenziós térben elhelyezett pontot reprezentál. Ahogy ezt látjuk, és hogyha kiválasztjuk őket, akkor láthatjuk, hogy melyikeket jelenti ténylegesen. Mivel a textúrázás igazából egy kétdimenziós alkotási folyamat,
Így ugye egy kérdésképre lesz szükségünk, ezért kell kiterítenünk a modellt. Persze mi azt szeretnénk, hogy ne nagyon legyenek átfedések, hiszen ha itt megfestem pirosra mondjuk, akkor nem szeretném, hogy itt is piros legyen, vagy akárhol máshol. Tehát ehhez arra van szükségünk, hogy átfedésmentesre alakítsuk az UV mapot. Mivel a kis minyonunknak a testén nem igazán van olyan nagyon bonyolult textúra, sőt igazából nincs is szükség külön színezésre, ezért most egy nagyon egyszerű metódust fogunk megnézni, amivel maga a számítógép, illetve a Maya meg tudja nekünk csinálni azt, hogy kibontja gyönyörű szépen és átfedésmentessé teszi ezt az egészet. Ez nagyon sok hasonló szoftverben is megvan, így onnan esetleg már ismerős lehet. Úgyhogy erről különösebben nem is fogok beszélni, csak megmutatom, hogyan kell bekapcsolni ezt a funkciót. Tehát kiválasztjátok, ha az objektum ki van jelölve, akkor a Create UVs és Automatic Mapping utasítással tudjuk megtenni a kibontást, illetve ezt a gép csinálja, tehát nekünk ezzel sok dolgunk nincsen. Ezt abban az esetben használjátok csak, hogyha nem kell olyan nagyon részletes textúrát festeni, vagy teljesen homogén, tehát egynemű textúra fog rákerülni, vagy pedig ha egy kockáról, vagy valamilyen nagyon alapformájú testről van szó, más esetben ezt nem mindig célszerű már használni. Az átfedést azt le is tudjátok ellenőrizni, hogy valóban nincs. Ezzel a kis gombocskával, ha ezt megnyomjátok, akkor látszik, hogy minden gyönyörű szép kék. Hogyha piros lenne, akkor ugye átfedés alakulna ki, ezt itt tudjátok ellenőrizni, hogyha húzogatjátok az UV-ket. Tehát minden gyönyörű kék, ez nekünk itt teljesen tökéletes lesz. Az UV-zási ismeretek minden egyes modellezési folyamatnál nagyon fontosak, ezért is mutattam ezt az egyszerű lépést, hogy szépen, fokozatosan vezessük be a következő nehezebb feladatokat. Bár előfordulhat az is, hogy könnyű dolgunk lesz, hogyha megnézzük a kis szemüvegnek az UV-ját, akkor itt láthatjuk, hogy ezzel nem is nagyon lesz dolgunk. Ez azért van így, mert ezt egy alap primitív formából alakítottuk ki, és nem igazán extrudáltunk olyan irányba, ami eldeformálná az UV-t, ezért ez gyönyörű szépen ki van bontva nekünk, úgyhogy ezzel nem lesz külön dolgunk. A szemüvegnek a pántja az már egy teljesen más helyzet. Itt bizony már bele kell nyúlnunk egy picikét, de olyan nehéz ez sem lesz. Ha kiválasztottuk az objektumot, akkor ismét a Create UVs menüt fogjuk elővenni, ezúttal azonban a Cylindrical Mappingot válasszuk. Hát a nevéből is adódik, hogy ez egy henger alakú mapolás lesz. Már látjuk is az eredményt itt oldal, tehát ezt azonnal frissül, ahogy megcsináltuk. Első lépésként egy picikét kisebbre kellene ezt méreteznünk, hogy elférjünk mindig ebben a kis szürke négyzetben. Ezt érdemes szem előtt tartani, amikor UV-zással foglalkozunk. Hogyha nem kattintottunk le az eszközről, akkor ezt ugye könnyen megtehetjük a méretezést ezekkel a kis bogyókkal. Ha véletlenül lekattintottunk volna róla, akkor sincs nagy baj, akkor a jobb egér gombot nyomva tartva UV módra váltunk, majd bal egér gomb nyomva tartásával az összeset kijelöljük, és a sima szkélező eszközzel is ugyanúgy tudjuk ezt módosítani. Illetve a mozgató eszközzel is. Én azért nem nyúlok mindig ide oldalra, mert ezeknek vannak gyors gombjaik. A W az a mozgató eszköz gyors gombja, az E betű az a forgató eszközé, az R betű az pedig a scale-é. De ezt innen is nyugodtan kiválaszthatjátok a baloldali menüről, mint ahogy eddig. Hogyha a méretre szabtuk, akkor valamit kellene kezdenünk a széleivel, mivel láthatjuk, hogy itt sajnos átfedés van. Erre szerencsére kitaláltak nekünk egy nagyon jó kis módszert, mégpedig ezt itt, ez a Smooth UV Tool. Ennek kettő opciója is van, az egyik az az Unfold, a másik pedig a Relax.
Hát én itt most az Unfoldot javaslom, ami egyébként tulajdonképpen ki fogja bontani gyönyörű szépen ezt az UV mapot. Nincs más dolog, mint kijelölni, balegér gombot nyomva tartva, jobbra húzni az Unfoldon, kattintva ugye. Ha ez megvan, akkor külön-külön pozícionálhatjuk őket, akár forgathatjuk is ezekkel a pici kis forgatókkal, vagy pedig a forgatóeszközzel szabadon is. Így. Elhelyeztük pozícióba, így már gyönyörű szépen ki van bontva az UV mapunk. Ha a referencia képet újból elővesszük, láthatjuk, hogy olyan nagy textúrázás ide sem fog kelleni, viszont van azért rajta egy homogén, bőrszerű anyag textúra, ami miatt nem is árt, hogy ezt megcsináltuk, kibontottuk az UV-kat. Amennyiben eddig nem mentettünk volna, akkor most már azért érdemes egyet menteni. Ha ez megvan, akkor lépjünk tovább a következő objektumra. Én javaslom, hogy a nadrág legyen a következő, úgyhogy ezzel folytatjuk. Kiválasztjuk a nadrágot. Folytatásként az előzőleg már megismert editorral ezt is megnézzük. Aha, már látható is, hogy itt bizony még nagyobb problémák vannak, sajnos piros az egész, úgyhogy most aztán katasztrófa van. De hát persze nem kell megijednünk, hiszen erre is vannak eszközök, amivel ki tudjuk javítani. És hatalmas szerencsénkre, mivel ennek is elég henger alakja van, ezért ugyanazt az eszközt fogjuk használni, mint amit az előbb. Tehát Create UVs, Cylindrical Mapping, és már is itt van az eredményünk, amit azonnal én össze is scalezek, akkor a méretűre, hogy beférjen a szürke kis négyzetbe. Ha ez megvan, akkor még nem lehetünk elégedettek, hiszen vannak benne pirosas részek, tehát átfedés van. Jobb egérgombot nyomva tartva UV módra váltunk, az összes UV-t kijelöljük, ami csak van. Ugyanúgy, ahogy az előbb a Smooth UV Tool-t kiválasztjuk, majd pedig az Unfold-ra kattintva bal egérgombot nyomva tartva jobbra elkezdjük szépen húzni, és csodák csodájára a Maya gyönyörű szépen ki tudja nekünk ezt bontani. Észrevehetjük azt, szemfülesebbek önállóan nincs, de én most meg is mutatom, hogy itt bizony átfedés ugyan nincs fordítva egyik sem, de mégis van némi kis átfedés, mivel sötétebb kéket kaptunk. Ezek egyébként a nadrág alsó szárai, és itt a nadrág szárnak a vastagítása miatt van egy csöpnyi kis átfedésünk. Ezt el tudjuk tüntetni úgy, ha kijelöljük ezt a részt, és az Unfold helyett most a Relaxot fogjuk használni. Ugyanezt megismételjük a másik oldalon is. És már is remek eredményt kapunk. Innentől nincs más dolgunk, mint újból méretre szabni, hiszen a kibontás során egy picikét megváltozott a mérete, ezért kilóg a szürke négyzetből, de azt mi nem szeretnénk. Úgyhogy egyszerűen méretre állítjuk. Ez itt nem muszáj, hogy pontosan középen legyen, nagyjából a közepén van, az teljesen jó. Amire mindig törekedni kell, hogy a lehető legjobban töltsük ki ezt a szürke négyzetet, de ki ne lógjunk belőle. Az alábbiakban bemutatott műveleteket megismételhetjük a cipőkre is. Kiválasztjuk Window menüből a UV Texture Editor. Egyébként ezt így mondom közben, hogy nem muszáj ezt mindig bezárni, én csak azért zárom be, hogy lássuk minél többször a műveletet, és hogy hol találjuk az ablakot. Tehát nyugodtan válthatunk közben is az objektumok közt, akkor is fogja mutatni. De azért így a korrekt. Mivel olyan nagy textúrák nincsenek a cipőn sem,
Ezért itt is alkalmazhatjuk akár az automatikus kibontást is. Ez bőven jó eredményt fog nekünk adni. Amennyiben valaki szeretné külön textúrázni a cipőt valamilyen mintával vagy hasonlóval, akkor viszont meg kell csinálnia mindenképpen a kibontást. Ezt a korábban bemutatott eszközökkel tudja megtenni. Én most ezzel nem fogok külön időt rabolni, úgyhogy automatikusra fogom állítani ezt is. A kesztyűk esetében is ugyanez a helyzet. Hogyha megnyitjuk az UV textúra editort, akkor ezt láthatjuk is. Igazából mondhatnánk erre is, hogy jó, de sokkal szebb, hogyha egy picikét belenyúlunk, és nem ennyire négyszögletű az egész UV map. Az előbb már megismert cylindrical mappingot fogom használni itt is. Méretre szabom. UV módra váltok, kijelölöm az összes UV-t, a Smooth UV tool-lal pedig az Unfold segítségével kibontom. Így már is sokkal jobban látszik, hogy mi akar ez lenni. Aki munkát akar spórolni magának, már pedig a modellező ez mindig lusta és munkát spórol magának. A legtöbb modellező, majdnem mindegyik. Az észreveheti azt, hogy ugye ez a két objektum tök egyforma, tehát fölösleges még egyszer megcsinálni ugyanazt az UV-zást, ezt egyszerűen letöröljük, azt pedig másolni fogjuk a túloldalra. Az előző videóban lehet, hogy ez nem volt egyértelmű, hogy hogyan csináltam, ezért most bemutatom újra a műveletet. A lényeg az, hogy középen legyen a pivot pontunk, ami az objektum középpontját jelöli, ugye? Ez a grid közepén van. Hogyha ez így van, már pedig azon, amit adtam, azon így van, akkor nincs más dolgunk, mint az Edit menüből a Duplicate Special almenüt választva, a választó négyzetre kattintunk, és beállítjuk úgy, ez az alapbeállítás, ugye? Beállítjuk úgy, hogy az x-tengelyre a scalezés az -1 legyen. Ez azt jelenti, hogy az x-tengelyre tükrözve fogjuk már is másolni. Ezt egy apply-jal jóvá is hagyhatjuk, majd bezárhatjuk. Ezt a beállítást a Maya megjegyzi, tehát bármikor használni akarjuk, ez így fog maradni. Ezt utána használhatjuk a Ctrl-Shift-D gyors gombokkal. És ilyenkor már is tükrözve fog másolni. Ez nagyon hasznos trükk egyébként. Ha ezzel is kész vagyunk, akkor már csak az apróságok vannak vissza. A 2 darab gombocskánk, hát ugye az egyik, mert a másikat nem fogjuk megcsinálni. Sőt, úgy néz ki, hogy ehhez sem kell hozzányúlnunk, ez teljesen jó így. A foggal is ugyanez a helyzet, nem kell külön hozzányúlnunk, hiszen nem lesz rajta külön textúra sem, valószínűleg ezt a készítők is eredetileg is úgy tervezték, hogy nincs, ugye, tehát ez egy homogén felület, nincs külön textúra applikálva. A nyelvnél mondjuk érdemes azért ránézni, hogy mi a helyzet. Egy újabb trükköt mutatok, mivel most ugye nem látjuk a nyelvet, mert az belül van, hát ezt hogy tudjuk akkor megoldani? Hát a legegyszerűbb úgy megoldani, hogy kijelöljük a külső részt, és nyomunk egy Ctrl-H-t. Ez az elrejtés egyébként a Ctrl-H, és így már teljesen jól látjuk, hogy ott van a nyelve. Ezt ki is jelölhetjük. A Windows menü UV Texture Editorból már látjuk is, hogy mi a helyzet vele. Hát igen, ez elég rossz állapotban van sajnos. Itt előfordulhat, hogy a nyelvre kell majd textúrát tennünk, azért valamiféle anyagi mintázatot. Igen, itt azért látszik egy picit, ezt akár el is készíthetjük a tutoriál későbbi részein, vagy letöltjük majd a netről, attól függ, hogy mennyire akarunk alaposak lenni. Azt észrevehetitek, hogy javarészt ugyanazokat a metódusokat használom, tehát nem lesznek olyan nagy eltérések. Ugyanúgy a Cylindrical Mappinggal megoldható ez is, a nyelv kibontása. Egyetlen apró különbség van, hogy amikor idáig eljuttok, akkor ezt érdemes egy kicsit megforgatni. Ezt úgy lehet megtenni, hogy arra a pici kis
jelölőre kattintotok, akkor előjön ez a manipulációs eszköz, aminek a forgatás részére kattintotok, majd a pirosra rákattintva, ugye X-tengely, a piros azt jelzi, be is tudjuk forgatni, így nem kell majd vele annyit vesződnünk, illetve még scalezni is tudjuk, így ugye mindjárt a mérete barátságosabb lesz. A maradék beállításokat pedig már a textúra editorban tudjuk elvégezni. Ugyanaz a metódus, az összes UV-t kijelöljük, unfoldoljuk, és ki is van bontva a nyelvecskénk. Nagyon szuper, alakul a dolog. Az előbb elrejtett objektumot a Ctrl-Shift-H-val lehet előhozni, ez mindig az utoljára elrejtett objektumot mutatja. Ha esetleg több mindent is elrejtettek közben, véletlenül direkt vagy bármilyen egyéb okból kifolyólag, akkor a display menünek a show és az all részével tudjátok, tehát az összes elrejtett objektumot ez meg fogja nekünk mutatni. A gyors gombokat azt egyébként lehet elég sok helyről puskázni menüből is, már amelyiknél van. Például itt ugye. Azok közül néhányat azért érdemes megtanulni, tehát ezt a Ctrl-H-t, Ctrl-Shift-H-t ezt mindenképp érdemes megjegyezni. És sűrűn használatos. A szemét azt szándékosan hagytam a végére, mert azzal ugye nem lesz külön dolgunk. Azt ugye egy alap objektumból készítettük, és minimális az, amit hozzá nyúltunk. Ezt itt láthatjátok is, hogy itt nyúltunk hozzá. Tehát ez a perem, amit készítettünk, de ez itt teljesen jó lesz. Ennél szebben egyébként nem tudjátok kézzel sem kibontani. Ha minden egyes objektum UV-it rendbe tettük, akkor le is ellenőrizhetjük akár vizuálisan is, hogy mi az, amit most csináltunk, és ebből egyértelmű lesz, hogy miért kellett ezt megcsinálni, hogyha esetleg valakinek még nem lenne az. Az ellenőrzésre a legegyszerűbb módszer, ha kijelöljük az összes objektumot, rákattintunk a rendering fülre, majd rádobunk egy új shadert, ez egy sima Lambert shader lesz, ezt a kis bogyót megbökjük, és ettől rá is kerül, ki is írja, hogy ez a 2-es, ez ugye az 1-es az alap. Erre pedig rá fogunk tölteni egy textúrát, használhatjátok ezt a checkert is, vagy letölthettek az internetről rengetegféle UV checkert, ilyenkor ugye a fájlra kattintunk és betallozzuk a file textúrát. Én ezt szoktam használni, igazából bármelyik megteszi, és ezt betöltjük, akkor már láthatjátok is, hogy gyönyörű szépen elterül rajta. Erre volt jó az UV-zás. Ez ugye a legelső folyamata a textúrázásnak. Most egy kicsit felborítjuk a sorrendet, ugyanis most nem a textúrákat fogjuk elkészíteni, hanem beszélünk egy kicsit a shaderekről. Azért van szükség erre, hogy minden egyes objektumra már a megfelelő shadert tudjuk felvinni, és a textúrákat utána fogjuk rákötni, ez csak nektek egy kis egyszerűsítés. Normál esetben ilyenkor ugye az ember már is nekiáll és megfestegeti a textúrákat, de most inkább a shaderekre fogunk rátérni. Ezt én el is tüntetem. Ha vissza akarjátok rakni az eredeti Lambert 1-es shadert, a dolgotok annyi lesz, hogy az összes objektumot kijelölitek, nyomtok egy jobb gombot, nyomva tartjátok, és a már meglévő shaderek közül az 1-est kiválasztjátok, itt felengeditek a jobb gombot, és már is rajta van. Tehát az alap kis shaderünk van most rajta. Mivel ezt a karaktert animálni is fogjuk, illetve nem szeretnénk nagyon alacsony felbontáson tartani, ezért most meg fogunk szabadulni ettől az alacsony felbontástól. Láthatjátok, hogy ez egy nagyon úgynevezett low poly karakter, hiszen nagyon kevés poligonból áll. Ugye ezt egy trükkel oldottuk eddig meg, ez a smoothing volt, ami csak itt a viewportban, tehát ebben a perspektívikus nézetben és az egyéb nézetekben, ezekben smootholta le, tehát ténylegesen ugye ilyenkor nem áll több poligonból, csak mi úgy látjuk,
Viszont ezt mi véglegessé is tehetjük, és most pontosan ezt fogjuk tenni. Mégpedig úgy, hogy kijelöljük az összes objektumot, a Polygon shelfre vagy polcra kattintunk, és itt kiválasztjuk ezt a menüt, ami a Smooth, tehát itt látszik is, hogy a neve is ugyanaz, itt teljesen ugyanazt fogja csinálni, mint az előző, azzal az apró különbséggel, hogy itt valóban a geometria is sokkal részletesebb lesz. És így már nem kell nyomkodnunk a különböző nézetek közt semmit, hanem így mindig ilyen marad a kis modellünk. Ez a felbontás már alkalmas lesz arra, hogy ki is rendereljük később, illetve hogy a shadereket megfelelően tudjuk felhelyezni. Mielőtt vaddisznó módjára nekiállnánk a shadereket rádobálni, azért előtte egy kis fényelést kellene csinálnunk, ami azért kell, hogy megfelelően tudjuk ellenőrizni, hogy a shader hogy néz ki. Ehhez egy alap 3 pontos fényelést fogunk csinálni, hát hasonló lesz, mint az előző tutoriál végén, hogyha azt valaki végignézte, ott látszott ez. Igazából semmi bonyolultság nincs benne, annyi, hogy a rendering fülre váltunk, és 3 darab bogyót fogunk ledobni. Az első bogyót azt kicsit ide a figura elé balra húzzuk. Ezt hagyhatjuk akár egyes erősségen is, az árnyékokat azokat nyugodtan bekapcsolva hagyhatjuk. A következő bogyót azt a karakter mögé fogjuk húzni. Ezt egy picit állíthatjuk akár kékes színűre is. Ez egy beltéri világítás lesz itt tipikusan egyébként. Majd a harmadik bogyót azt pedig ide fogjuk húzni. Ennek az erősségéből azért le kellene vennünk. És ez meg is van, ezt ellenőrizhetjük, hogyha megnyomjuk a 7-es gombot, vagy pedig itt fönt rákattintunk a Use All Lights kis ikonra, és így már látjuk is, hogy mi az, amit most csináltunk. Ez egy nagyon egyszerű kis világítás. Ennél majd persze jobbakat is csinálhatunk később, ezt most csak a teszt miatt fog kelleni. Hogyha elég bátrak vagyunk hozzá, akkor ezt már meg is tekinthetjük, hogy hogy néz ki renderelve. A renderelés az nem csak egy kattintás, de most számotokra kb. Annyinak fog tűnni. Nagyon sok beállítást és tuningolást igényel, hogy valóban jó eredményt kapjunk. Mi most beírjuk az alapbeállításokkal, és rákattintunk erre a pici kis ikonra itt fent, és a Maya el is készíti az első renderünket a figuráról. Látszik, hogy elég alapbeállításon van minden. A shaderek ugye nincsenek applikálva, textúrák nincsenek, alapfényelés van, de már így is egész tűrhető eredményt kapunk. Ha esetleg gyengébb gépetek van, akkor érdemes lejjebb állítani a minőséget, azt itt tudjátok megtenni. Legalább egy 4-esre lehúzzátok, vagy 2-esre is lehet, attól függ, hogy kinek mennyire gyors a masinája. Akkor sokkal hamarabb elkészül a kis renderünk. Ez egy laza 3 másodperc alatt kész is lett. Okés. Lehet, hogy ebbe a tutoriálban már csak a shaderelés fog beleférni, de nem baj, a textúrázási alapokból mutatok egy kicsit, és azt majd esetleg mindenki be tudja fejezni saját maga. Az egyébként pepecs munka, és Photoshopban fogjuk majd csinálni, illetve ti fogjátok. Én javaslom, hogy akkor most térjünk is rá a shaderekre. Nos, a shaderekkel való mindenféle kutyulást, úgymond, azt egy speciális editorban tudjuk elvégezni a Mayában. Nekem ez gyors gombra van állítva, de ettől függetlenül a Rendering Editorsban fogjátok megtalálni, mégpedig a Hyper Shade lesz az, amit most mi keresünk. Itt már látjuk is, elő is jött. No hát itt aztán rengeteg új dolog van, úgyhogy az ember nem is tudja hirtelen, hogy hova kapjon.
Az biztos, hogy a jelenlegi shaderek azok itt vannak, tehát amik használatban vannak, ezt itt ugye nem is töröltük le, látszik az előző kis UV tesztelőnk, itt van az egyes shader, többivel azzal most jelenleg nem kell foglalkoznunk, azokat nem használjuk még. Itt pedig rengeteg egyéb fajta dolog van, amit felhasználhatunk. Atya úristen, most mit válasszom, gondolja magába az ember. Hát én javaslom nektek, hogy próbáljuk ki, és is próbáljátok ki a Mental Ray shadereket. Mental Ray az egyébként egy render engine, ami a majában már nagyon sok éve alapból be van építve, és az előbb is azt használtuk. A saját shadereit azt sokkal jobban tudja kezelni, mint a maja shadereket, úgyhogy érdemes a Mental Ray shadereket használni. Ezeket itt fogjátok találni a Mental Ray fülecske alatt, a Materials résznél. Ezek közül nyugodtan próbálgathatjátok is, mert egész jól néz ki már valamelyik alapbeállításon is. Mi most a Mia Material X-et fogjuk használni, és az összes objektumra ilyet fogunk tenni, csak különböző beállításokkal. Ez egyébként egy spórolós megoldás lesz, hiszen nem lesz valós bőrszerű a figura, de mivel itt sem kifejezetten az, így megengedhetjük magunknak ezt a kis spórolást. De esetleg egy haladó tutoriálban arról is beszélhetünk, hogy hogy lehet pontosan ilyen bőrt csinálni. De ez most ebben nem férne bele amúgy sem. Szerintem a leglátványosabbal kellene kezdenünk, ami pedig a szeme lesz. Ugyanis az egész szembogarat és íriszt mindent textúrával fogunk kialakítani, tehát a modellünk az ugye csak ennyi, amit tud. A többit azt pedig a textúrák fogják majd, illetve maga a shader fogja garantálni, hogy szemnek néz ki. Első lépésként bökjünk rá ide a Mia Material X-re, létre is jön az új shaderünk, ezt pedig többféle módon is alkalmazni tudjuk. Az egyik legegyszerűbb módszer, hogy középső egérgombot nyomva tartva rákattintunk, megfogjuk, és ráhúzzuk arra az objektumra, amire rá szeretnénk tenni. A másik módszer, ha több objektumra szeretnénk alkalmazni, akkor kijelöljük az adott objektumokat, a shaderen jobb gombot nyomunk, és a legfelsőt választjuk, ez ugye az alkalmazás az összes kiválasztott objektumra. Ezt most nekünk nem kell. A szemecskén már rajta is van, ahogy láthatjuk, egy kicsikét megváltozott a színe. Ahhoz, hogy a shadert kevergetni tudjuk, ahhoz ki kell jelölnünk. Az Attribute Editor pedig, ha nincs megnyitva, akkor meg kell nyitnunk. Ezt itt a felső menüsoron tudjuk válogatni, hogy mik legyenek ugye nyitva. Az Attribute Editor nyitva van, akkor szuper, akkor jók vagyunk. Hogyha a színét állítgatjuk, akkor már most láthatjuk, ugye, hogy azon valóban egy másik shader van, és tényleg változik a színe. Hát ennyire azért nem lesz egyszerű a dolog, de igyekszek ezt minél leegyszerűsítettebb módon megmutatni, hogy tudunk egy szép szemet csinálni. Ezt hagyhatjuk nyugodtan, akár alapbeállításon is, ide úgyis más fogunk kötni a csatornára. A Hyper Shade-et azt most egyelőre még nem fogjuk olyan szinten használni, hiszen nem kevergetünk olyan nagyon bonyolult shadereket, úgyhogy egyelőre maradunk itt az Attribute Editornál. Erre a pici kis kockára kattintunk, és rá fogunk ide kötni erre a színcsatornára egy ilyen ramp objektumot. Ez valójában ugye egy textúra, ezt akár file textúra is lehetne, de ezzel sokkal egyszerűbben is jobban meg lehet csinálni. Ha rákötöttük, akkor látjuk is, hogy már is van hatása. Ez alapból fel fog nyílni így nektek is itt. Ezeket tudjátok mozgatni, pozícionálni, és látszik is, hogy milyen változás van. Hát most innen már elég könnyű kitalálni, hogy mit fogunk csinálni vele. De azért haladjunk tovább, és szépen megmutatom ezt is. Először is ezt az alsó ronda pirosat ezt én letörlöm. A felső kéket kiválasztom, a kis bogyóra kattintva, és itt a színét akár át is állíthatom, most egyelőre ezt én feketére fogom állítani. Ez ugye a referencián is így van azért, tehát ez majdnem mindenhol így van, kivéve ha valami nagyon extrém szemet készít az ember. Ezt egy apró pozícionálással elhelyezem, majd a zöld bogyóra bökök, és azt följebb húzom egy csöppet,
addig pozícionáljuk, amíg számunkra szemmel láthatólag jó eredményt nem kapunk. Kb. Itt van a szembogárnak a része. Ez így teljesen jó lesz. A zöld bogyó alá is kell, hogy bökjünk még egyet. Ide egyszerűen belekattintok a közepébe ennek a résznek. Majd a színt azt fehérre fogom állítani. Hát itt teljes mértékben rajtatok fog múlni, hogy milyen szín lesz a szeme. Én zöldre fogom csinálni, de ezzel még nincs kész. A következő a teendő. A zöld bogyóra kattintotok, és a színcsatornára egy újabb textúrát fogunk rákötni. Ide a kis választó négyzetre kattintva. Erre egy fraktál textúrát fogunk rákötni. Már látszik is, hogy változik a dolog. A fraktál textúránál beállíthatjuk a színeket is elsőként. Hát én azt mondtam, hogy zöldre fogom csinálni, úgyhogy most tartom magamat ehhez. Ezt beállítom egy ilyen halványabb zöldes színre. Illetve a másikat azt hagyom feketén. Ezzel nem vagyunk készen, ugyanis egy picit azt szeretnénk, hogy ezek a vonalak nyújtottabbak legyenek. Ehhez be kell lépnünk az UV koordináták részbe. Itt láthatjátok oldalt, hogy hogy csinálom. Majd az ismétlést egy picit át fogjuk állítani. Ez csak a felére. Ez azt jelenti, hogy sokkal nyújtottabb lesz a textúra hosszanti irányba. Ha ez megvan, akkor egy kis finom hangolás következhet. Tetszés és ízlés szerint szúrhatunk be még bogyókat, és variálhatjuk a színeket a nekünk tetsző módon. Illetve még egy sötétebb peremet azt szokás hozzáadni. Ehhez a részhez. Ez lehet akár egy sötétebb zöld árnyalat is. És ezzel tulajdonképpen a szemünket elég jó eredménnyel el is készítettük. Vagyis a textúra részét mindenféleképpen. Ez már látszik is. Hogyha kíváncsiak vagyunk rá jelenleg, hogy néz ki, akkor egyszerűen ki fogjuk renderelni és megnézzük. Aha. Alakul. Ízlés és igény szerint ezeket a nodokat el is nevezhetjük, tehát a rampet sem muszáj meghagyni, elírjuk, hogy szem vagy eye vagy bármi, amivel azonosítani tudjuk később, hogy mi ez. És ugyanezt az opciót alkalmazhatjuk magára a shaderre is valójában, tehát erre azért van szükség, hogy amikor esetleg a Hyper Shade-ben kavarunk, akkor itt már megfelelően elnevezett nodokat lássunk. Oké. Kattintsunk rá a szemre, és itt ugye láthatjuk a shadert, ahol az előbb is átneveztük. Azért választottam egyébként a Mia Material X-et, mert itt rengeteg előre beállított verzió van már. Itt a presetsre kattintva ezeket be tudjuk tölteni. Akár ki is lehet őket nyugodtan próbálgatni, hogyha az ember akarja. Az alapbeállítás egyébként most így a szemnek jónak látszik, de nyugodtan lehet ezeket itt próbálgatni. Tehát akár ugye üveg, ehhez hasonlók. Tömörüveg. Itt a mintánál, ugye a sample-nél látjuk, hogy milyen lesz. Illetve hát kirendereléssel le tudjuk ellenőrizni, hogy mi az, amit állítgattunk pontosan. Látszik, hogy így másabb is lett egy kicsit. Sőt, nagyon másabb lett erre a beállításra.
Oké, hát célszerű alapbeállításon hagyni ezt, hogyha a szemmel nem akarunk túl sokat vesződni, akkor ez nyugodtan maradhat az alapbeállításon. Ezt én most Ctrl-Z-vel visszavontam, ezt ti is megtehetitek, vagy ha mentettetek, akkor nyugodtan úgy. Igazából a többi objektumnál lesz majd jelentősége a prezeteknek. Főleg a most következőnél, ami egy fémes anyag, ahogy látjuk is. Ilyen krómszerű anyagról van szó, vagy akár műanyagnak is tekinthető. Ezeken inkább műanyagnak tűnik nekem. Ugye kinek milyenje van. Nos, a metódus szinte ugyanaz. Megnyitjuk a Hypershade ablakot. Újból rábökünk egy Mia Material X-re, és ezzel születik egy új shaderünk. Ezt középső egérgombbal nyomva tartva megfogjuk, és ráhúzzuk a szemüvegnek a külső részére. Ezen már rajta is van, látszik ugye, hogy változik a színe. Hogyha az objektumot kijelöljük, és nem a shaderre kattintunk, akkor általában az objektumnak a tulajdonságainak a végén található maga a shader, oda rákattintva. Ugyanúgy érünk el ide, mint hogyha innen jelölnénk ki, tehát ez ugyanaz a kettő. Itt láthatjuk is, hogy valóban rajta van ez a shader. Itt én nemes egyszerűséggel a Chrome-ot fogom kiválasztani. Ez egy elég fémes beállítás alapból. Hogyha kirendereljük, akkor láthatjuk is, hogy mi ez a beállítás. Tehát már most egészen jó fémes eredményt ad nekünk ez. Esetleg egy picit ugye visszavilágosíthatunk, mert itt én elállítottam az előbb. De ha ti alapbeállításra hagyjátok, az is teljesen tökéletes. És akkor már is egy fokkal világosabb, de ugyanúgy fémes jellegű anyagot fogunk kapni. Ezt a mutatványt minden egyes objektummal meg kell ismételnünk, aminek különböző anyag mintázata van, illetve anyag tulajdonsága különböző. Úgyhogy ezt én, amit most kreáltunk, azt el is nevezem. Így már felismerhető, hogy melyik az. Kreálok egy újabb Mia Material X shadert, középső egérgombot nyomva tartom, és ráhúzom a szemüvegnek a kis tartópántjára. Mivel ugye előre látóak voltunk, és olyan mentális shadert használtunk, ami nagyon okos, ezért a prezetek közül kikereshetjük a gumit. És a Replace-szel ugye rá is tehetjük ezt, tehát ez teljes mértékben gumi lesz. Hát ez egy alap sötét beállítás, igazából ez is elég sötét, úgyhogy valószínűleg ez is gumi akar lenni. Ellenőrzést megint végezhetünk egy gyors rendereléssel. Igen, ez teljesen jó is lesz, gumiszerű, csak ugye a mintázat hiányzik róla, azt majd később applikáljuk. Illetve erre is ugyanazt, amit az előbb használtunk shadert, azt rátehetjük. És ezért jó, hogy elneveztük, mert ugye itt a már meglévő shaderek közül egyszerűen csak azt fogjuk kiválasztani, amelyiknek ugye az a neve, amit mi keresünk, és már rajta is van. És akkor már is fémes az a rész is. Haladjunk szépen tovább, következetesen most rámegyünk a testre. Az előzőt nem neveztem el, úgyhogy ezt én gyorsan most elnevezem. Mindig olyan neveket adjatok, amit ti magatok tudtok, tehát meg tudjátok jegyezni, hogy mi az, és abból következtetni tudtok rá, hogy min van rajta akár. Készítünk egy újabb Mia Material X-et. Középső egérgombbal ráhúzzuk a testre. Ez már ugye 4-es, ő magának itt jegyzi, hogy ez hányadik, de ez teljesen jó nekünk így. Itt nem muszáj prezetet használni, de ha mindenképp azt szeretnétek, akkor nyugodtan rátehetitek erre is gyakorlatilag a rubbert. Tehát
ilyen gumiszerű lehet, csak annyi, hogy ne hagyjátok feketén, hanem a nektek tetsző színre, hát most vagy sárgára, vagy ugye narancssárga, vagy amilyen szeretnétek olyanra állítjátok. Az eredeti ugye sárgás, tehát érdemes ezt is ilyen sárgásra állítani most ebben az esetben. És nyugodtan maradhat ilyen gumiszerű, hiszen az eredeti is ehhez hasonlít. Illetve ez jól is néz ki, akkor is, hogyha nem ilyen lenne az eredeti, akkor is jól néz neki ezzel a megoldással. Ez már látszik is, hogy milyen frankó. Következő lépésként nyugodtan csináljátok meg a fogakat, illetve a nyelvet. A fogakra majd ugye lehet ugyanaz, tehát nekik nem kell külön-külön csinálni. Spórolásképpen rájuk egy is elég lesz. Ezt átnevezzük, amit előzőleg csináltam. Készítek egy új Mia Material X-et. Kijelölöm az összes fogat. És most alkalmazom azt a trükköt, hogy jobb egérgombot nyomva tartom, és a legfelső menüt választom, és mindegyikre rá fogja tenni. Hát itt prezetet nem nagyon tudunk használni, de igazából szükség sincs rá. Ugyanis csak a tükröződést kell, hogy lekapcsoljuk. Illetve nem kell, hogy túlzottan üvegszerű legyen. Ez ugye felesleges. És egy kicsit azért ennél fehérebb lehet a foga. Vagy akár sárga is. Vörös, kinek milyen tetszik. És ez már is teljesen jó. A nyelvre is egy Mia Material X-et fogunk rátenni. Ezt ráhúzom középső egérgombbal innen a Hypershade-ből. Már rajta is van. Ennek is leveszem egy kicsit a csillagását. Egy picikét rajta hagyhatjátok, csak ne legyen üvegszerű, tehát a glossiness-t azt le kellene venni, hogy ne üvegszerű legyen, de egy picit csilloghat, mert ugye esetleg nyálas vagy hasonlók. Most jelenleg elég, hogyha beállítunk neki egy színt, később ide textúrát lehet tenni. Így né. Ctrl-Shift-H-val előhozom az elrejtett objektumot, és tulajdonképpen ez a rész el is készült. Mivel a cipőkből és a kesztyűkből sem kell túl nagy ügyet csinálni, ezért azokra is most rátehetjük következő lépésként. Nyugodtan rá lehet tenni ezt a gumitextúrát, pontosabban a gumis shaderünket is. Produkciós otnál nyilván az ember nekiállna és megcsinálgatná külön, meg beállítgatná, de azt hiszem, hogy nekünk ez most reprezentálni teljesen elég és jó lesz. Ez gumi cipő és gumi kesztyű. Itt van egy kis hiba, úgy látom, hogy ez kilóg, úgyhogy ezt most egy picit még itt én kijavítom. Ezt ti is nyugodtan megtehetitek. Mind a két oldalon van egy ilyen kis hibánk. Ezt ugye előzőleg nem láttuk, amíg nem volt ugye leszmútolva a figuránk. Na, remek, tök jól haladunk szerintem. Igazából most már csak a gombok és a nadrág van vissza. Az előzőek alapján azt most már igen könnyen elkészíthetjük. A gombok akár fémből is lehetnek. Ezt mindig a spórolás miatt mondom, mert minél több shader van a render motornak, annál több dolga lesz vele. Tehát ebből következőleg minél kevesebbet kell használnunk, hogy lehető legkevesebb erőforrás igénye legyen. Ezért akár ezt a metálszerű anyagot is rátehetjük a gombokra nyugodtan. Ez rajta is van most már. Illetve itt is használhatunk egy új Mia Material X shadert, amiről természetesen a csillogást le fogjuk szedni, hiszen ez a ruha nemű, ez nem csillog. Én itt mindig közben nevezgetem el, ezt ti is csinálhatjátok, mondtam már az elején is, hogy ezt nyugodtan lehet. Azt ugye nem magyarázom külön mindig, mert fölösleges, tehát mindenki úgy nevezi, ahogy akarja. Levesszük a tükröződést, az üvegszerűséget, és gyakorlatilag teljesen lekapcsolhatjuk. És most
ideiglenesen adunk neki egy ilyen kékes színt, amitől már is ilyen kis gatyónak tűnik. Itt közben még felfedeztem hibákat hátul. Ez a smooth közben keletkezett, ezt nagyon egyszerűen javíthatjátok. Most ugye már a különböző shaderek miatt nagyon szembetűnő, tehát érdemes kijavítani ezt a hibácskát. Kijelölitek a hátsó vertexeket, és a B betűt megnyomjátok, tehát B mint Béla betűt. Akkor előjön a Soft Selection. Ha ezt nyomva tartjátok, és a középső egér gombot húzzátok, akkor lehet a méretét is állítani. Kb. Ekkora elég. És akkor így hátra lehet gyönyörűen húzni. A kesztyűvel is ugyanez a helyzet. Illetve a kezével. Ilyen kis hibuc benne maradt. Hát ilyenek előfordulnak egyébként menet közben. Ezeken nem kell nagyon fönnakadni, hamar kijavítható. Most tűnt csak ugye elő a shaderek miatt. Oké. Nos, hát tulajdonképpen a shadereléssel ezzel meg is vagyunk. Természetesen lehetne ezt most itt órákon keresztül bonyolítani és keverni a shadereket, de szerintem ahhoz, hogy elsőre jó élménnyel zárjuk ezt a tutoriált, és hogy számunkra is azért kielégítő élményt kapjunk, ez bőségesen elég lesz. A textúrázásról szeretnék még néhány szót akkor most így közben mondani. Én azt most nem fogom Photoshopon megfestegetni, de megmutatom, hogy mit kell csinálnotok, és akarjátok, akkor azt elkészíthetitek saját magatok, vagy letölthettek az internetről is homogén, vagy valami olyan textúrákat, amik ugye ismétlődő mintásak, azaz stylos textúrákat. Hogyha sokat nem akartok vacakolni a nacival, de mégis szeretnétek rá textúrát, akkor legegyszerűbb, hogyha egy sima file textúrát ide a Color Channelre ráköttök, aminek valamilyen farmer mintázata van, ezt akár nyugodtan Google-el is kereshettek, vagy Photoshopban előállítható. Ha specifikus mintát szeretnétek festeni, tehát tényleg egyedit, és szeretnétek ezeket a részeket is megfesteni, ahol esetleg varrás van, vagy valami hasonló eltérés, akkor muszáj, hogy kimentsétek az UV mapot, hiszen különben nem tudjátok, hova kell festeni. Ezt úgy lehet megcsinálni, hogy kijelölitek az objektumot, a Windows UV Texture Editorba mentek, és most egy új menüt fogunk megismerni. A Polygons részt fogjátok lenyitni, és az UV Snapshotot kell választani, bármi meglepő is. Itt kiválaszthatjátok, hogy hova mentse le a gép nektek ezt a kis képet. Én most itt megpróbálom gyorsan betallózni az én kis minionjaimat, hogy oda mentsük mellé. Ennek külön nevet is adhattok akár, vagy hagyhatjátok az OUT UV-n is, hogyha nem dolgoztok többel, az teljesen jó. Beállíthatjátok a felbontását. Ezt érdemes akkorára állítani, amekkorára a textúrát festeni szeretnétek. A textúra méretről annyit illik tudni, hogy mindig legalább a renderelt méretnek a kétszerese kell, hogy legyen. Tehát ha ti HD-ben szeretnétek renderelni, akkor legalább azért ekkorára meg kell csinálni. Ez a 720-as HD-ről van most ugye szó, tehát ezt 2K-snak nevezzük mi. Ez a 2048x2048-as. Ezt így is hagyhatjátok. Nyugodtan maradhat PNG-n is. Vagy TIFF, vagy BMP, bármelyik jó. Egyszerűen le fogjátok okézni, és a gép el is menti, ezt alul jelzi is nektek. Illetve most már meg is nyithatjátok azt a helyet, ahova mentette, és itt meg is találjátok ezt. A kis UV mapot. Ezzel nincs más dolgotok, mint Photoshopban behúzzátok. Azt még esetleg meg is mutathatom, hogy hogyan lehet ezeket festegetni. Hát ha a Photoshop kéznél van, akkor benyitjátok, betallózzátok ezt a kis fájlt. Hát nekem ez itt eléggé el van dugva, de azért meg lehet találni a sok fájl között. Alá raktok egy új réteget, és az alsó rétegre festhettek tulajdonképpen bármilyen textúrát. Adhattok egy alapszínt neki, akár rá lehet festegetni bármilyen tetszőleges mintát. Ezt nyugodtan különböző fájlokból is összevagdoshatjátok, hogy anyagmintát szeretnétek festeni, vagy bármit. Most én itt ebből nem fogok olyan nagyon nagy ügyet csinálni.
csak így reprezentatíve megmutatom, hogy ezt így lehet festegetni. A felső réteget, ugye amin az UV map van, azt mindig screen módba rakjátok, a Photoshoppal dolgoztok. És akkor ez így gyönyörűen fog látszani. Ha ki akarjátok menteni, akkor egyszerűen annak a láthatóságát lekapcsoljátok. File menü, elmentitek ugye más néven, és most használhatok nyugodtan JPG textúrákat, ezek nagyon kicsi méretűek, és nem kell olyan nagyon nagy részletességre törekedni ilyenkor, mert ugye ez most nem egy végleges film, ez csak egy tutoriál, tehát ezt szépen elnevezhetitek ugye, hogy color, mert ez color mapnak számít, kimentitek, és itt, amikor csak szeretnétek, akkor be tudjátok tallózni ezt a fájlt. Itt is van. És ez már így rajta is van. Tehát textúrát gyakorlatilag így lehet festegetni. Ez elég pepecs munka, hogyha az ember így akarja csinálni, de ez a tradicionális módszer, úgyhogy lehet ezt követni. Oké. Hogyha mindenhova megfestettétek a textúrát, vagy ti is úgy döntöttek, hogy megelégedtek az alap shaderekkel, akkor egy picit most a rendering beállításokról beszélnék, hogy tudtok valami nagyon látványos eredményt kicsikarni ebből, mert ha most ezt megnézzük, akkor ez ugye, ez még nem egy olyan nagyon látványos eredmény, tehát itt még azért elég faramuci módon néz ki a figura. Én most eltávolítom ezt a remek textúrát róla, mert nekem ez egyébként így most nem tetszik, ez sokkal jobb az alap shaderrel, úgyhogy ezzel fogunk tovább dolgozni. De mondom, hogyha ti megfestitek, akkor azt nyugodtan hagyjátok így rajta. Tehát néhány apróság. A legtöbb, azt elárulom, hogy a fényelésen múlik. Most 3 pontos világítást használunk, de semmilyen egyéb indirekt fényt nem. Ezeket direkt fényeknek hívjuk, amit ugye meg tudtok határozni pontosan honnan bocsájtódik ki, és merre felé szóródik. De ezen kívül vannak indirekt fények is, amik a környezetről verődnek vissza, a környezetben lévő tárgyakról. Ezt mindenhol láthatjátok, hogyha körbenéztek a szobátokban, ott is ugyanígy van ez. Ezt mi most egy trükkel fogjuk megoldani, és itt nincsenek környező tárgyak, viszont el tudjuk azt érni, mint hogyha lenne környezet. Ezeknél a teszt rendereknél most már följebb húzhatjátok a minőséget, akár 16-osig is nyugodtan fölmehettek. Ez szintén számítógép függő, hogy kinél mennyit bír. De most tulajdonképpen egyébként az élsimítást állítottuk be, ha rendelek egy újat, akkor itt látszani is fog a végeredményen, hogy sokkal simábbak az élek, és megszűnt ez a ronda szaggatás a széleken. Nos, ahhoz, hogy tényleg jó eredményt kapjunk, most vissza fogom rakni ezt a polyplane-t, amit az elején kitöröltem. Ezt a polygon polcról fogom letenni, ugyanúgy, ahogy az előző tutoriálban is. Erre azért van szükség, hogy a karakter szép árnyékot is tudjon vetni, hogyha azt szeretnénk. Ennek a méreteit szintén, ahogy az előzőleg is, hát most állíthatjuk nagyobbra, mondjuk 200-250-es méretre beállítjuk, és az abszolút nulla pozícióba helyezzük el. Ez csak szépségi dolog, tehát valójában ennek nincs olyan nagy jelentősége, hogy hova rakjátok. Ezt elnevezni sem kell. A következő lépésként a renderingnek a beállításaiba fogunk belemenni. Ez itt van fönt, ez a Display Render Settings, ugye szép néven. Tehát megjeleníti a Render Settings-et, ahol be tudjuk állítani a különböző dolgokat. Ugye a minőséget is itt állítottuk, most viszont baktassunk arrébb egy fület, és az Indirect Lightingra fogunk bökni, ahol a Final Gather-t bekapcsoljuk. Ennek most még elsőre nem lesz túl sok hatása, valamelyest lesz, de majd mindjárt elintézzük azt, hogy valóban legyen környezet, ahonnan visszapattognak ugye ezek a fénynyalábok. A Final Gather működése egyébként úgy történik, hogy a Maya automatikusan a kamerából kilő fénysugarakat,
és a környezetről visszapattogtatja azokat. Most ugye nincs környezetünk, tehát azt valahogyan szimulálnunk kell. Ezt pedig legegyszerűbben úgy tudjuk megtenni, hogyha egy image-based lightingot beállítunk. Ez fog csinálni nekünk egy ilyen kis búrát, amire mi rátölthetünk egy képet. És tulajdonképpen ez a kép lesz a mi szimulált környezetünk. Na most ez a kép, ez lehet akár egy JPG kép is, de ha van egy kis időtök, akkor nyugodtan keressetek HDR-es képeket, azokat érdemes egyébként, mert azoknak nagyobb a bitmélységük. Úgyhogy HDR képeket tegyetek ide be. Én egyet föl is fogok tölteni, azt, amit majd én itt használok, úgyhogy ezt nyugodtan használhatjátok. Nekem van ebből egy elég nagy gyűjtemény már, úgyhogy ezekből lehetne itt válogatni, ez a HDR Maps. Hát mondjuk ezt kiválasztom, igazából most teljesen mindegy. Már láthatjátok is, hogy a háttérben be is töltődött ez a kép. Ezt ha akarjátok, ott hagyhatjátok, ez ilyenkor ugye renderben is megjelenik, de ezt ki is lehet kapcsolni, mivel ez csak egy szimulált környezet, tehát nem ez lesz a valóság ugye a filmünkben. Ha ki akarjátok kapcsolni, akkor ha kijelölitek ezt a kis gömböt, illetve ha nem léptetek ki, akkor ez itt van. A Render Settingsnél a Primary Visibility-t kell kiszedni. Ezt kikapcsoljátok, akkor renderingnél ez nem fog már megjelenni. Ezt le is ellenőrizhetjük most mindjárt. Aha. Oké. Már látszik is, a hatása is látszik egyébként. Majd, ha még professzionálisabb világítást szeretnétek, akkor a Light Emission részt is nyissátok le, és kapcsoljátok be az Emit Light opciót. Ezt feltétlen vegyétek lejjebb, mert így is elhihetitek, hogy baromi lassú lesz, tehát legalább 16-osra azért levehetjük, tehát nem kell nekünk annyi. Illetve egy picit, ha följebb gördítünk, akkor a Color Gain-t is vegyük lejjebb, mert így túl világos lenne. Most azt csináljuk tulajdonképpen, illetve a Maya csinálja, hogy berak ide lámpákat és mintát vesz innen, annyiszor, ahányszor itt mondtuk, és azok fognak világítani ténylegesen, tehát a fényelés is nagyon valósághű lesz. Ezt egyébként profi filmeknél, animációs filmeknél nagyon sokszor csinálják így, hogy kimennek, fotóznak egyet a környezetben, és a HDR-i képeket hazaviszik szépen be a stúdióba, és ott már is vissza tudják nyerni egy pillanat alatt a valódi világítást. Na, ha most erről csinálunk egy rendert, akkor ezt látni is fogjuk, hogy ez mennyivel jobb lesz. Nem állítom le a felvételt közben, mert nem lesz olyan túl sok idő, hogy ez miatt le kelljen állítanom, remélhetőleg. Azért látszik, hogy megakadt, tehát egy kicsit lassabb lett azért a rendszer. Nyugodtan a beállításokat vegyétek lejjebb, hogyha túl lassú lenne nálatok. Igen, mindjárt kész is. Most egy picit mégis megállítom addig. No hát jól tettem azért, hogy megállítottam közben. Olyan sokáig nem tartott, 1 perc volt ugye. De azért nem raboltam ezzel az időtöket, ezt nyugodtan otthon kivárhatjátok, akár nagyobb felbontásban is lehet. Azt még meg is mutatom, hol lehet a kép felbontását átállítani. Ez szintén a Render Settingsben van, ha ezt megnyitjátok. Akkor a Common résznél van ez. Lejjebb kell gördíteni egy picit. Itt lehet azt is választani, hogy melyik kamera legyen rendelve, ha több van esetleg. És itt pedig vannak előre beállított képméretek. Hát ugye innen lehetnek ismerősek, hogy 720-as HD, 1080-as HD, 640x480 a régebbi motorosoknak esetleg ez ugye, vagy akár papírméretek is vannak, tehát azt is ki lehet választani, vagy pedig kézzel be lehet írni azt, ami nekünk tetszik. Én most hagyom az 540-es HD-n, ez teljesen jó. Ami még feltűnhetett, ugye, hogy most 3 árnyékunk van, mert mindegyik fény árnyékot vet, ezt nagyon egyszerűen ki tudjuk kapcsolni. Az elején, amikor a fényeket raktam le, ott említettem is az árnyék bekapcsolást, na most a kikapcsolás ugye ugyanott van. Kijelöljük a fényt. Lejjebb gördítünk, ugye le kell nyitnunk a Shadows részt, hogyha nincs nyitva.
és a Ray Trace Shadow van jelenleg bekapcsolva, ezt ki lehet bökni, és már is nem fognak árnyékot vetni. Csak egy, ezt hagyjuk meg. Ennek akár a színét is állíthatjuk, ha szeretnénk egy picikét sárgásra. És már is jobb lesz az eredményünk. Most megint rendelek egyet. Kész is van. Egy picit még kevesebb ideig is tartott, ugyanis nem kellett annyi árnyékot számolni. Még egyetlen apróságot szeretnék így a tutoriál végén megmutatni, ami nagyon hasznos tud majd lenni nektek is a későbbiekben. Ehhez egy picit variálok ezen a lapon, hogy még egy kicsit nagyobb legyen, ezt felszkélezem. És most azt szeretnénk, hogy ez a lap ez ne látszódjon, csak a figura árnyék azt meg tudjuk oldani egy speciális shaderrel. Hogyha már úgyis a shadingnél tartunk, kijelöljük ezt a lapot, a rendering főre kattintunk, és ezt a Use Backgroundot fogjuk választani. Be is jön nekünk a beállítása, ezt nem muszáj átneveznünk. Viszont az összes dolgot lekapcsolhatjuk róla, csak a Shadow maszkot hagyjuk, illetve a Mental Edge dolgokat is nyugodtan hagyhatjuk, úgy ahogy van, az nem fog nekünk gondot okozni. És most, hogyha megnézzük, hogy mit követtünk el, akkor azt fogjuk látni a renderben, hogy csodák csodájára eltűnt a talaj, viszont hogyha az alfa csatornára váltunk, ami ugye a kép áttetszősége, akkor az árnyék ott van. Hogyha ezt a képet kimentitek, vagy PNG formátumban, vagy pedig bármi olyan formátumban, ami kezeli az alfa csatornákat, akkor ezt alfa csatornával együtt fogja kimenteni, és Photoshopban vagy bármilyen más képszerkesztőben használni tudjátok, mégpedig úgy, hogy nem lesz háttér, nem lesz előtér, de az árnyék az ott lesz. Ez itt ugye tényleg remekül látható is. Nos, hát én összességében ennyit szerettem volna ebben az egyszerű kis tutoriálban, ez még mindig ilyen kezdő szint körülbelül, tehát nem akartam nagyon belemenni itt az egyéb passzokba és hasonlókba, úgyhogy szerintem ez így elsőre még lehet, hogy sok is volt, de elsőre biztos, hogy elég lesz, és elég jó látványos eredményt tudtok elérni ezzel a kis manőverrel, amit itt elkövettünk, úgyhogy remélem, hogy mindenki pozitív élményekkel nézte végig ezt a videót, és hogy gazdagodott valamilyen tudással, amit esetleg hasznosítani tud a későbbiekben. Ha tetszett a videó, akkor nyugodtan iratkozzatok föl, igyekszek még tutoriálokat készíteni, sajnos időm az nem túl sok van, úgyhogy lekötnek a jelenlegi projektek és munkák, úgyhogy nem ígérem, hogy most azonnal folytatjuk, de ha tényleg erre igény van, akkor akár ezzel a karakterrel, vagy bármi mással a karakter felrigelését is meg tudom mutatni, csontvászkészítés, akár az animációt is, vagy a szinkron felvételeket, tehát bármit, amire igény van. Nyugodtan próbálkozzatok, a fájlokat azt még egyszer elismétlem, hogy a videó alatti leírásban találjátok, illetve kommentben tudtok még kérdezni, hogyha kérdés lenne ezzel kapcsolatban természetesen. Nos, köszönöm a figyelmet mindenkinek, további jó nézelődést a YouTube-on, tanuljatok, majázzatok, szórakozzatok, próbáljátok ki ezeket a kis funkciókat, amiket mutattam, és reméljük, hogy valami nagyon jó sül majd ki belőle. Sziasztok!